Sziasztok srácok, itt vagyunk egy új videóba, ahol még mindig fogjuk folytatni a hardcore-t. Továbbra is hardcore-ozni fogunk, srácok. És úgyhogy most megcsináltam a videó kívül a Védelem 4 falusit, mert önjavítást nem adott be, de Védelem 4-et olyan jó áron beadott, hogy nem tudtam ott hagyni. Ezért itt vagyunk, srácok. Itt vagyunk a izén, csak még laggolok kicsit. De már amúgy itt vagyunk, minden moddal, meg mindennel. Nos, srácok! Itt van nekünk ez a védelemni 16 smaragdért. Igen. Úgyhogy erre a melvétre meg akarom csinálni a védelem 4-es cuccos, mert nagyon jó lenne, ha meg lenne. Mert akkor már sokkal könnyebb lesz mindent csinálni. Sávas gólem. Na, de mindegy, most ne azzal foglalkozunk, nem a vasgólemen, hanem az, hogy emeraldot kell farmolnunk. Kell nekünk sóder. Ami nincs. De jó, amúgy komolyan. Úgyhogy kell szednünk sód. De. Mi volt nálam? Amúgy, jó, nem volt. Azt hittem már, hogy volt. Vak vagyok. Az a jó, hogy most itt van sóder, úgyhogy kell nekünk 2 sóder ilyen fos, ezért ott van egy. Jó, ott van még egy utolsó. Jó, meg vagyunk. Kell hozzá fa, ami nincs. Ó, fantomok! De örülök én nektek. Gyorsan egyik fát, gyorsan egy fát. Jó, jó, gyorsan craftoljuk le, gyorsan. Ne, megint itt vannak azok a hülye fantomok. Ó! Úristen, itt sebeznek. De. Ó, hogy menjetek a jó anyátokba. De. Ha még egyszer nem tudok beléd sebezni, akkor neked annyi. Nem jó. Gyertek. Jó. De. 1 HP-ja van. Gyere már le. De. Hogyan nem talált? Na végre. Ó, kaptam fontom menhárt. Menj innen már, komolyan. Üdös. Amúgy persze a vasgólem megint nem segít amúgy. Komolyan. Nyugodtan nézi a telefonját. Csak úgy el van, nézi a környezetünket, és amikor miért meghalok, így jó, azért nem haltam meg, de majdnem meghalok egy zombimat, akkor hát még továbbra is nézd, komolyan. Na, ez a falusi, ez nem, jó, nem halt meg, ez gyorsan így befedem, jó, de így nem tud beugrani semmire, remélem. Úgy a csontvá, de úgy, falusi, segíts, vagy falusi, vasgólám, na, végre segít. Remélem, ezeket egy hiteli amúgy. Nem egy hiteli. Mennyire béna vagy. Hát nem egy hitelnet kéne nekik, hát te vagy a legmenőbb itt a faluba. Na, kell nekem még egy. Nem. Te maradj itt. Jász falusi magadra. Bejön ide ez a hülye. Ne. Engem akar. Ez durva volt. Jézus. Hát úgy levitte a szívem, amikor egy vasizéja van. Hát de mi ez? Komolyan. Mi ez, hogy egy ilyen hülye vas izéval egy hülye ilyen vas lapáttal, és azzal meghalok majdnem. Ez gyönyörű. Hát de hogyan? Hogy sebez ennyit? A térképes én elvesztem, köszönöm. Ametiszt. Hol pedig a papírt. A térkép. Na remélem, hogy most ennek nincs munkája. A munka. Annak nincs. Ott látok egy falusit, amelynek nincs ilyen izéja. Szerintem az lesz jó. Csak várjál, mondd azt, hogy annak nem adom ilyen munkátlan, hogy nem.
Igen, akkor jó. Jó, itt egy házi, jó, akkor... Jó, akkor védett ez a terület. Sima. Úristen! Mi? Mi van? Van a hardcore-ra, és enchantolt is. Add már ide az enchantolt utcaidat, kidobta. Könnyes. Na, akkor ide én leteszek egy. Ó, de jó vagy. Ez ki tud menni. Jó, most már. Azt adsz. Jó. Akkor srácok, most nagyon sok grind jön, úgyhogy ebbe itt lesz vágás, hát egy ilyen, pontosan egy ilyen, hát egy ilyen, hogy mondjam, hát egy ilyen 2x64 falogót összegyűjtök, és majd találkozunk, amikor összegyűjtöttem. Na akkor majd akkor találkozunk, oké? Okay? Tudtam kivágni, lehet látni, hogy 1, 2, tek, és még 43. Szerintem ez bőven elég lesz egyelőre. Úgyhogy srácok, ennyivel tudtam kivágni ezt a fát. 2x64 fát plusz 43 fát. Ez már csak elég lesz a falusinak, hogy legyen pár emeraldom, meg mindenem, mert hogyha nem, akkor nem tudom, mit csinálok, de komolyan. Most kell nekem inventory hely, úgyhogy minden ilyen nem jó dolog bement az inventorimba. Ezeket mind most kipakolom, mert nekem most hely kell. Most nem ilyen minden nem jó dolgok, ezért innen mindent kipakolok, átalakítom, csinálok botot majd belőle, és szerintem és akkor utána pedig már meglep, hogy egy fokkal jobb lesz. Na, akkor srácok, megyünk oda a falusihoz, és eladunk neki pár cuccost. Amúgy én szerintem csinálok egy ilyen ilyet. Bár. Ja, falus! Jó, amúgy az van, de akkor mi van? Na, adjál valami jót. Mi van? Most? Na végre. Köszönöm. Akkor csinálok én itt. Ott. Adok neki. És már van emeraldom. Nagyon jó. Jó. Fejlődjön egyet. Fejlődött? Fejlődött. Jó, 17. Ebből már kijönne egy védel 4. De még csinálok, mert majd akarok még egy falusit, amelyeken akarok egy önjavítást. Erről még farmolok, ameddig tudtam. Eddig tudtam. Nos, srácok, ennyi emeraldom lett. Az olyan, hogy még van pár fám, úgyhogy majd még lehet, hogy még lesz deal. De egyelőre most ennyit tudok farmolni. Lépítek. És most én veszek egy védelem 4-et, csak sok. Jó, legkel srácok, először lemegyünk bányászni. Lemegyünk srácok először bányászni. Először lemegyünk bányászni, srácok, úgyhogy itt ahol jöttem föl a bányából, ott én most lemegyek bányászni. Itt ahol lementem, vagy följöttem, itt most én lemegyek, mert kell még dia, úgyis full diaszetre, azt az egész diaszetet meg lehet csinálni full véd 4-re, könnyavításra, úgyhogy egyelőre most le akarok bányászni. Én amúgy bányába mennék amúgy a legszívesebben le. Bányába, hogy mert ott sok dia van, nem kell csak úgy miningolni. Attól félek, hogy meg fogok halni, de reméljük, hogy nem amúgy. Hogy gyorsan ide lemegyek. De? Na ott már van deep slate. Vas. Jó, a vasat ki kell szedni, mert hüllő. Mert akkor tudom csak rátenni a V4-et a szedtemre. Hát V4 ez nekem nagyon kell.
legfontosabb dolog egy fogletnél a véd 4. Utána jönnek ezek az önjavítőr, ilyesmik, de az első a véd 4. Na itt van még pár vas, ezeket még mind kibányászom. Ott még van vas. Creeper cica volt? Szerintem úgy. Vagy nem? Ez egy baló. Üdös. Nekünk ő most nem kell. De majd lesz majd egy olyan is szerintem, ha találunk valami spawnert. Csontváz, zombi, pók, hogy ezt megcsináljuk majd XP farmra, mert akarok majd enchant. Ezért majd az is kell. De egyelőre még nem állunk a legjobban, az egyelőre még bányásszunk. Full diaszettünk legyen. Oda átugrolhatok. Na, akkor ott egy creeper, milyen más mobok, úristen, égés. Hát itt egy fokkal már jobb, hogy egy csontváz lecsapom, adok neki egy pocsit. Adtam rá aláírást is, meg... Júj! De nem fogunk meghalni. De lelektődik a mindjárt a pajzsom. Rököncsantot ilyen van. Annak azt kell először. Aki. Próbáljuk úgy, hogy nem használok pajzsot. Na! Nagyon pár... Jó. Letört a pajzsom. Letört a pajzsom, srácok. Az nem jó. Az nagyon nem jó. Oké. Van fám, az a jó. Jó, hogy van fám. Jó, mert tudok csinálni egy pajzsot, mert van 3 kégetett vasam. Gyorsan csinálok, mert a pajzs nélkül, hát én itt megdöglök. De miért veszélyes ennyire ezek a csontvázak? Elég sokat elintéztem. 5 szívem volt, vagy nem. Csak úgy, hogyha srácok, amúgy, hogyha tetszik amúgy nektek a munkásságom, akkor egy lájkkal, vagy egy feliratkozással, vagy egy kommentál, hogy mondjuk bármi, hogy jó lett, azt nagyon megköszönném. De mondom, hogy ha csak tetszett, ha neked tetszett. Ó, kidobta a bőzéját. Jó. Jó. Tudom miért, de összegyűjtöm ezeket a darabokat, mert párszor jó. Jó, akkor kell nekünk dia. Nézzük a minimapon, hogy hol vannak bányák. Itt fölépítünk, mert én úgy... Ja. Aha, itt van valami. De nekem ilyen nagy bánya kéne, nem ezek. Nekem ilyen igazi nagy, egy ilyen nagyon nagy tömött. Sok dia lenne benne, nekem az kell. Nem ezek. Ahol a végén láva van, úgy mindez. Hol van még nagy bánya? Ahol még nem jártam, és ott lesz sok dia, és nem egyesével, mert akkor komolyan kinyírom a Minecraftot. Nem, ugye, tudod, egy dia, hát akkor Minecraft törlés. 3, 2, 1, úristen, megint megy. Mennyi? Mob spawnol le. Ne. Nagyon nem jó. Mennyi creep? Na. Úristen! Ez is veszélyes volt. Srácok. Isten. Úristen, srác. Jézusom. De meghalok. No, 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 no. No, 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 no.
Nem. Nem enchantol, nem. Nem, csontváz! Mondom. Jaj. Oda átugrani. Jó. Úristen. Na. Óta tryölcsimbről, de nem akarok bemenni, mert nekem annyi. Lőttek, úgyhogy én inkább... Nem most dia kell! Momobok. Hol van dia? Legyen már dia! Ez nincs sehol dia! Ne vidd! Ott van valami. Jó! Ott tegyek egy át! Jó srácok, van 4 diám, az már egy... diacsizma, ha a csontváz nem szólna bele... Az de szépen mellé lőttem. Na. Akkor menjünk tovább. Úgy lehet most komolyan több kaját hoznom, hogyha megint majdnem abba belehalok, hogy nem hoztam sok kaját. Én kikészülök. Komolyan. Akkor kikészülök, ha majdnem azért fog belehalni, mert nem hoztam sok kaját. Jó, itt lesz a Trial Chamber, srácok, tudom. Tudom, hogy itt lesz. De csak nézzünk, hát amúgy lehet, hogy be kéne csak úgy nézni. Amúgy ott van Dripslate szín, ami majdnem a legértékesebb, legritkább dolog majdnem a játékban. Jó, akkor csak megnézem, hogy mi van itt. Följebb vagy lejjebb? Szerintem lejjebb. Aha. Az achievement. Az achievementet. Nem jó. Jézusom! Megállt a szívem, srácok. De itt vagyok. Leest. Mindennek. Az, csak az a széllöket jött, mert amúgy, hogyha ott jött volna egy ilyen zombik, meg csontvázak, meg minden. Gyorsan jó, hogy fölástam, vagy fölépítettem, mert amúgy nem ástra, vagy építettem volna föl, akkor nekem ott annyi. Yes. Durva volt. Jó, itt van egy bánya. Egyből egy póka vendégünk. Nyitja az ajtót. Vendégek előtt. Ő a házigazda. Én örülök neki, hogy találkoztam vele. Adtam neki aláírás, minden, és ment. Nagyon jó. Na, itt úgy láttam a minibapom, de ez egy ilyen, hát nem a legnagyobb bánya, de itt legalább ez egy Élőket. Jó, dia. 6 diánk van. Hát de már fél... Ez jó hely. Ezt látom, hogy jó hely. Ez. Látom. Jól látom. Jó. Ez egy nagyon jó hely lesz. Ez egy nagyon durván jó hely lesz. Jó, srácok! 8 dia. Még van, itt én még láttam. Én itt még láttam 3 hely.
Jó, srácok. Isten, végre dia. Ne, miért csak ilyen egyeket találok? Nem hiszem el. De ott legyen... Ott mi? Ott nem dia. Emlékszem. Oké. Egy dia. Ezt nem hiszem el, srácok. De komolyan, miért vannak ennyi diák? Ezt nem értem. Hogy így egy dia. Hát. Tök örülök neki amúgy. Komolyan. Egy dia. Csak úgy. Még hol láttam diát? Valahol. Ugye? Igen, itt. Ott egy creeper, rác. Ó, itt kettő. Mondom, életemben nem volt ebbe a hardcore-omba olyan, ahol több dia lett volna. De oké. De itt még erre még kicsit elmegyek. Jó. Még lemegyek, mert én itt még láttam, hogy itt még lesz egy ilyen, hát ilyen mi volt az a creepy? Mégsem megyek le, vagy nem tudom mit csinálok, mert ugye itt lett volna a bánya, még lementem. 20 XP-m van. Hogyha itt lett volna egy bánya, oda lementem volna, de vele ott. Ja. Na végre. Beállások, és itt megnézem, hogy mi van, mert itt látom a csontfát. Van valami. Aha, itt bánya vagy. Mondd azt, hogy ki tudok jönni, és nem fog megfulladni. Van dia, ott van dia. Jó, gyorsan visszamegyek, csinálok ajtót, és diánál. Nem, az ajtót. Gyorsan csinálok egy crafting table-t. Az a világ összes crafting table-jét, amúgy megcsináltam. Csinálok, kidobok ilyen minden szemetet, mint nem kell. Igen, és csinálok egy ajtót. Egy ajtót. Egy ilyen ajtót. Igen. De bemegyek, és azt akarom, hogy pont oda le tudjam tenni az ajtót, és azt a diát azt ki tudjam szedni, mert ez már 2. Remélem, hogy több is lesz. Menj, fut már le. Jó. Menj. Oké. Ide teszem az ajtót. Bemegyek. Nem 2 darab, hanem ez egy 4. 5-ös darab. De jó. Na ez megért. Ez srácok, ez nagyon megért. Jó. Jó, ide beállásunk, mert itt még valaminek még... Aha. Érdekes. Ott a dia. Jó, srácok. Dia. Jó, srácok, szerintem erre a részre... Diát még kiszedem. Erre a részre így megvagyunk. Srácok. És majd... Hol a diám? Jó. Építünk platformot. Legyen. Jó, 3-asra. Na srácok, ennyi lett volna ez a mai rész. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek, és tetszett nektek ez a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és sziasztok!